Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért keressük a végtelent? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon az örökkévalóság utáni vágyunkról fogunk beszélni. Arról a különös, milyen emberi ösztönről, hogy valami maradandót szeretnénk alkotni egy múlandó világban. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Minden történet valahol a végével kezdődik, vagy legalábbis azzal, hogy tudjuk, egyszer véget fog érni. Ez a tudás tesz minket emberré. Az evolúció során milliók haltak meg anélkül, hogy sejtették volna, meghalnak. A vadon élő állatok szélnek, menekülnek a tűztől, a ragadozótól, a fájdalomtól, de csak a jelenben élnek. A halál számukra nem végállomás, hanem maximum valami homályos, ösztönszintű veszély. Nekünk van időérzékünk, van múltunk, van jövőnk, tudjuk, hogy végesek vagyunk. És ez a felismerés, ez a kellemetlen, fájdalmas, mégis csodálatos igazság valami egészen elképesztő dolgot hozott létre, a kultúrát. A matematikát, a vallást, a művészetet, az irodalmat, a filozófiát. Mert mi nem csak élni akarunk, örökké élni akarunk. Ha nem is testben, akkor szellemben. Ha nem is magunk, akkor legalább a nevünk. Egy verssorban, egy egyenletben, egy dallamban. A célunk, hogy valami túléljen minket. Brian Greene, a kozmológia egyik élő legendája, erről az ösztönről ír. Arról, hogy a halandóság felismerése hajt minket az örökkévalóság felé. Nem véletlen, hogy ő maga is matematikus és fizikus. Mert a matematika a maga rideg tökéletességében az egyetlen, amit nem emészt fel az idő. A Pitagorasz tétel akkor is igaz volt, amikor még nem is léteztek háromszögek a Földön. És igaz marad akkor is, amikor már csak hideg csillagközipor marad az emberiség után. A fiatal Greene-t az ragadta meg először, hogy egy jól megírt matematikai tétel örök. Nem szorul védelmezőre, nem múlik el, nem öregszik. Egy ilyen felismerés sokabbból művészt csinál, nála tudóst. Mert a tudományban az ember azt keresi, ami nem romlik el, ami nem rozsdásodik, ami nem veszik el egy földrengésben vagy egy forradalomban. És hogy miért? Mert közben tudjuk, hogy mi elfogunk. Egy-egy generáció úgy suhant át a történelem lapjain, mint egy porszem a fénycsíkon. Az emberiség a csillagok felé néz, de közben tudja, hogy a lábai alatt omlik a homok. Az élet végessége nem csak félelemforrás, motiváció is. Ott van minden festményben, minden szimfóniában, minden tudományos publikációban. Ez az a félelem, amit William James, az amerikai pszichológia úttörője így nevezett, a féreg a boldogság szívében. Az érzés, hogy bármennyire is szeretünk, alkotunk, álmodunk, mindez egyszer véget ér. Ám nagy gondolkodók, Freud, Sartre, Spengler, Rank egyetértenek abban, hogy ez az érzés az emberi cselekvés mozgatórugója. Nem a túlélés, hanem a túléltetés. Nem csak létezni akarunk, hanem jelenteni valamit. A vallás válasza halhatatlan lélek. A filozófiáé örök eszme. A művészeté örök emlék. A tudományé időtlen törvények. És akkor most hadd kérdezzek valamit. Mi lenne, ha az egész univerzumot nem más mozgatná, mint ez az egyetlen közös félelem? A végesség tudata. Mi van, ha minden, amit értékesnek tartunk, a szeretet, a hit, a tudás, a művészet, nem más, mint az ember kísérlete arra, hogy kijátsza az időt, hogy visszadeszéljen a semminek? A kérdés nem költői. Brian Greene szerint a tudomány, a vallás, a művészet és minden más emberi törekvés közös gyökere ez. Megküzdeni a halál tényével. Nem elkerülni, hanem túlértelmezni. Olyan rendszereket építeni, társadalmat, nyelvet, fizikát, matematikát, amelyekben nem az egyén számít, hanem a nyom, amit hagy. Miért csinálunk bármit is, ha tudjuk, hogy elmúlik? Talán pont ezért, mert tudjuk, hogy elmúlik. És talán ezért van, hogy a végességbe kapaszkodva
alkotunk örökkévalót. Hogyan született meg az idő fogalma? Az idő mindannyiunk számára ismerős, mégis megfoghatatlan. Tudjuk, hogy múlik, hogy halad, hogy hat ránk, de meg tudnánk mondani mi is pontosan, és ami még fontosabb, miért csak egy irányba halad. Képzeld el, hogy egy régi teáskannából felszáll a gőz. A nem nyúlsz hozzá, kis idő múlva a konyha tele lesz párával, de fordítva sosem történik. Nem látod, hogy a pára egyszer csak visszasűrűsödik, visszafolyik a kannába, és újra forró víz lesz belőle. A világ ilyen, szétcsúszik, nem összerendeződik. Ez nem véletlen. Ez a második főtétel, vagy ahogy a tudósok hívják, az entrópia törvénye. Az entrópia nem más, mint a rendezetlenség mértéke. És van egy különös szabály, az univerzum entrópiája csak nőhet. Ez azt jelenti, hogy a világegyetemben a rendezetlenség törvényszerűen egyre nagyobb lesz, mintha minden el akarna romlani. De miért? A 19. század ipari forradalma közepette egy maroknyi fizikus a gőzgépek működését tanulmányozva döbbent rá. Bármilyen gépet is készítenek, mindig lesz hőveszteség, mindig lesz hulladékenergia, mindig lesz valami, amit nem tudnak hasznosítani, és ez nem technikai hiba, ez természeti törvény. Innen született az idő tudománya, nem az órák mutatóiból, nem a naptárak lapjaiból, hanem abból a tényből, hogy a világ nem szimmetrikus, nem ugyanúgy működik visszafelé, mint előre. A fizikai törvények többsége, a gravitáció, az elektromosság, a mozgás törvényei nem érzékenyek az irányra. Ha egy videón visszafelé játszanád le őket, még mindig értelmesnek tűnnének. De az entrópia törvénye az már nem. Ha meglátsz egy tojást visszaugorni a serpenyőből a tojáshéjba, tudod, hogy trükkfelvétel. Ez az időjél, az irány, amerre az entrópia nő. És ettől válik múlt a múlt, és jövővé a jövő. Az idő tehát nem valami misztikus dimenzió, amit egy kozmikus óra számlál. Az idő nem más, mint a rendezetlenség iránya. A meleg kávé kihűl, a kockacukor elolvad, a házak leomlanak, az emberek öregszenek, a csillagok kihújnak. Minden egyre rendezetlenebb lesz. És most kapaszkodj meg, ez nem valami baljós végzet, hanem az élet feltétele. Ugyanis csak egy olyan világban alakulhat ki összetettség, ahol van rendezetlenség, amiben rendet lehet vinni. A nap például hőt sugároz a földre. Ez a hőenergia aztán különbségeket hoz létre. Melegít, mozgat, kémiai reakciókat indít el. Az élet ezekből a különbségekből él. A napfény entrópiát növel. Mi viszont, mint kis entrópia mágusok, helyi rendet hozunk létre belőle. Például, amikor szőlőből bort készítünk, vagy amikor sejteket építünk fehérjékből. Az idő tehát nem csak szűkös erőforrás, vagy elvont fogalom. Az idő a rend feloldódása. Az idő az entrópia növekedése, és az idő paradox módon a struktúrák forrása is. Hiszen csak az, ami mulandó, tud újat teremteni. Egy fagyott világ, ahol semmi sem változik, nem adna otthont az életnek. A múlt tehát az a pillanat, amikor még több volt a rendezettség, a jövő pedig az, amikor már kevesebb lesz. De az út a kettő között az maga a történetünk. Ezért létezünk, mert az univerzum nem tökéletesen rendezetlen, de nem is tökéletesen rendezett, hanem valahol középen van, pont ott, ahol az élet megszülethetett. És amíg ez tart, addig mi is itt lehetünk. Az idősodrában, amely nem visz vissza, de előre talán még sokáig. Mi tartja össze a világegyetemet? Ha az entrópia szerint a világ egyre rendezetlenebb lesz, akkor hogyan jöhetett létre egyáltalán bármi, ami rendezett? Csillagok, galaxisok, sejtek, élőlények. Ezek mind bonyolult, szervezett rendszerek. Nem mond ez ellent annak, hogy minden a káosz felé tart. Ez az egyik legizgalmasabb paradoxon, amit a modern fizika feltárt. És a megoldás, mint sok esetben,
Egyszerre meglepő és gyönyörű. Kezdjük az alapoknál. Az ősrobbanás, vagyis a világegyetem születése nem egy nagy robbanás volt egy adott pontban, hanem a tér és idő egyidejű kitágulása egy elképzelhetetlenül sűrű, forró állapotból. Az univerzum az első pillanataiban szinte tökéletesen homogén volt, mint egy végtelenül forró leves, amiben minden molekula ugyanúgy viselkedik. És ez a látszólagos egyszerűség valójában nagyon alacsony entrópiájú állapot volt. Miért? Mert egy olyan világban, ahol minden tökéletesen egyforma, még van lehetőség a változásra, van hova romlani. És pont ez a romlás, ez az entrópia növekedés teszi lehetővé a struktúrák kialakulását. Képzeld el, hogy van egy hegyoldalat tele hóval. Minden egyensúlyban van, de csak látszólag. Egyetlen rezgés elég, és lavina indul. Az univerzum korai állapota ilyen volt, tele potenciállal. És ahogy a tágulás elkezdődött, ez a potenciál kioldódott. Apró fluktuációk jelentek meg, a kvantummechanika véletlenszerű kirszavarai, amelyek miatt az anyag nem mindenhol egyformán sűrűsödött. Ez a kis egyenetlenség volt az a mag, amiből később galaxisok lettek. Ahol picit több anyag gyűlt össze, ott a gravitáció még több anyagot vonzott oda. Ahol kicsit kevesebb volt, ott eloszlott minden. Így alakult ki az a kozmikus háló, amit ma is látunk a távcsövekkel. Anyagcsomók és hatalmas üres térségek váltakoznak, mint egy gigantikus habszerkezet. És itt jön a lényeg, ezek a struktúrák, galaxisok, csillagok, bolygók nem az entrópia ellen dolgoznak, ellenkezőleg az entrópia engedi meg, hogy létrejöjjenek. Vegyünk példának egy csillagot. Egy csillag hatalmas mennyiségű energiát bocsát ki. Ezt az energiát a magfúzió termeli. A könnyű elemek, mint a hidrogén, összeolvadnak és nehezebb elemeket hoznak létre, miközben energia szabadul fel. A folyamat végeredményeként a környezet entrópiája növekszik. A csillag belülről fűti a környezetét, így hozzájárul az univerzum rendezetlenségének növekedéséhez. De a csillag maga egy jól meghatározott rendezett objektum. A rendet tehát a rendezetlenség árán hozza létre. Ez az univerzum titkos alkudozása. Helyi rendet hozhatsz létre, ha cserébe növeled a globális entrópiát. A rendszer egészében rendezetlenség nő, de azon belül időlegesen rendezett szigetek alakulhatnak ki. Ilyen sziget a Föld is, ilyen sziget vagyunk mi is. És ez nem csak a fizikai világra igaz. Az élet is ilyen sziget. Az evolúció során kialakult organizmusok, a sejtek, szervek, szervezetek, mind-mind összetett, jól szervezett rendszerek. Működésükhöz energia kell, amit a környezetükből vonnak el, és miközben rendet hoznak saját belső szerkezetükben, a külvilágba hőt és hulladékot juttatnak, azaz növelik az entrópiát. Így fordulhat elő, hogy a világ egyszerre tart a káosz felé. És közben csodálatos dolgok jönnek létre benne. Nem ellentmondás ez, hanem következmény. Az univerzum éppen azért képes szépséget, rendet és életet létrehozni, mert az entrópia nő. A hőmérséklet különbségek, az energiaáramlás, a rendezetlenség terjedése hozza létre azokat az időablakokat, amelyekben az anyag bonyolult formákba rendeződhet. Kicsit olyan ez, mint amikor egy művész egy színes homokszórással képet alkot. A színes szemcsék szétrepülnek, de közben rajz alakul ki belőlük. Egy pillanatra rend keletkezik a rendezetlenségből. Egy pillanatra megjelenik valami, amit meg lehet figyelni, amiben gyönyörködni lehet. És mi is ilyen homokképek vagyunk, mulandó, de gyönyörű struktúrák az entrópia forgószelében. Mi kell az élethez? Mi különbözteti meg az élettelent az élőtől? Mi az a pont, ahol a kémia átfordul biológiába? Mikor mondhatjuk egy molekulára, hogy már nem csak anyag, hanem valami több? Valami, ami önmagát akarja fenntartani. Ez a kérdés már évszázadok óta izgatja a tudósokat, de most arra egyre közelebb jutottunk a válaszhoz,
még ha a határvonal továbbra is elmosódott. Az élet nem egy kapcsoló, amit egyszer csak átbillent valaki, hanem inkább egy folyamat. Egy fokozatos átrendeződés, amely a véletlen. Az energia és a szabályok kölcsönhatásából születik. A Föld körülbelül 4 milliárd évvel ezelőtt már tele volt különféle molekulákkal. Ezek közül némelyik képes volt arra, hogy saját másolatát létrehozza, primitív önreprodukció. És itt indul be az evolúció méghozzá jóval az első sejt előtt. Ezt a folyamatot hívják molekuláris darwinizmusnak. Az a molekula, amelyik hatékonyabban tudta lemásolni önmagát, elterjedt. Az, amelyik hibázott vagy instabil volt, eltűnt. Nem kellett még élet, hogy a verseny elkezdődjön. A kémiai tér már harctér lett, ahol a túlélés volt a tét, csak épp nem szervezetek, hanem molekulák között. Olyan molekulák győztek, amelyek nem csak önmagukat tudták másolni, hanem képesek voltak más molekulákkal reakcióba lépni. Környezetükből nyersanyagot vonni, stabil struktúrákat alkotni. És akkor történt valami sorsfordító. Ezek a molekulák elkezdtek együttműködni. Nem úgy, mint a barátok vagy szövetségesek, hiszen nem volt még tudat, hanem úgy, mint egy mechanikus rendszer, ahol az egyik molekula terméke alapanyaga lett egy másiknak. Ezek a körkörös reakciók végül hálózatokká fejlődtek. És ahol hálózat van, ott már megjelenhet a szerveződés. Egyfajta kezdeménye annak, amit majd sejtnek nevezünk. Itt jön képbe a környezet, a nap. Pontosabban annak energiája. A Föld nem zárt rendszer. A nap folyamatosan árasztja rá az energiát. Ez a külső energiaforrás lehetővé tette, hogy a molekulák ne csupán véletlenszerűen változzanak, hanem új, stabil állapotokat találjanak. A nap energiája tehát nem csak melegített, létrehozta azokat a termodinamikai különbségeket, amelyek az élet bölcsőjévé tették a Földet. Képzeld el úgy, mintha a nap egy hatalmas, folytonos táplálékot biztosító folyó lenne, amelyben minden molekuláris rendszer belekortyolhat. Az, amelyik jobban tudta hasznosítani ezt a folyót, előnyt szerzett. Az, amelyik nem tudta, az elsodródott. Egyes kutatók szerint az élet maga az entrópia hatékonyabb növelése. Egy jó élőlény, furcsán hangzik, de így van, az, amelyik a környezetéből felvett energiát úgy használja, hogy közben minél több hő és rendezetlenség keletkezik. Ez persze nem rombolást jelent, hanem egy természetes fizikai tendenciát. Az élet lokális rendet hoz létre, miközben globálisan növeli a rendezetlenséget. És éppen ezért illik bele tökéletesen az univerzum nagy entrópia stratégiájába. Ezután jöttek a sejtek, zárt rendszerek, amelyek már nem csak energiát hasznosítottak, de szabályozták is a belső működésüket. A DNS, ez a fantasztikusan stabil és sokoldalú molekula forradalmat hozott. A sejtek nem csak ismételni tudták önmagukat, hanem hibázni is, és a hibák révén fejlődni. Ez a természetes kiválasztódás, amit Darwin több mint másfél évszázada leírt, csak hogy azóta már értjük a molekuláris szintjét is. Egy véletlenszerű mutáció, mondjuk egy DNS szakasz cseréje egy új fehérjét eredményezhet. Ha ez a fehérje segíti a sejtet a túlélésben, például gyorsabban mozog, jobban bontja le a tápanyagot vagy ellenállóbb, akkor az az információ megmarad. Ha nem, akkor a vonal megszakad. Ez a kísérletezés zajlik azóta is, nap mint nap minden egyes sejtosztódásnál. És ennek a kísérletezésnek köszönhetjük, hogy egyszer valamikor, valahol egy organizmus nem csak reagált a külvilágra, hanem érezte is azt. És ez már egy másik szint, a tudatosság kapujában vagyunk. De még mielőtt oda átlépünk, fontos megértenünk, hogy az élet, legyen az bármennyire is csodálatos és megfoghatatlan, nem csoda, hanem a fizika és a kémia természetes következménye. Egy bolygón, ahol van folyékony víz, napsugárzás és elegendő idő, ott az élet szinte elkerülhetetlen. Az élet tehát nem a természettel szemben jött létre,
hanem éppen a természet legmélyebb törvényei szerint. És ha ez így van, akkor talán nem vagyunk egyedül a világegyetemben. Csak épp nem biztos, hogy a másik élet pont olyan, mint a miénk. De az biztos, ahol energia áramlik, ott előbb-utóbb történni fog valami. Valami bonyolult, valami szervezett, valami él. Gondolkodik az anyag? Lehet, hogy furcsán hangzik, de minden, amit gondolunk, érzünk, emlékezünk vagy képzelünk el, végső soron atomok tánca. Igen, az öntudat, a tudatosság, az én vagyok érzése is anyagból keletkezik. De hogyan lehetséges ez? Hogyan válik a halott matéria érző lényé? Képzeljük el az emberi agyat. Egy zselészerű, 1,5 kilós szerv, tele milliárdnyi idegsejttel, vagyis neuronokkal, amelyet elektromos impulzusokkal kommunikálnak egymással. Ezek az impulzusok mintázatokat alkotnak, és ezekből a mintázatokból születnek a gondolatok, az érzések, az emlékek, az álmok. Minden. Na jó, de egy számítógép is áramköröket kapcsolgat, mégsem panaszkodik, ha elrontjuk a jelszavunkat. Hol a különbség? A válasz egyáltalán nem egyértelmű. A tudat az egyik legnagyobb rejtély, amellyel az ember valaha is szembesült. Brian Greene is úgy fogalmaz, míg az univerzum legtöbb jelenségére már van meglepően pontos leírásunk, addig a tudatról még mindig csak találgatunk. Az egyik népszerű elképzelés szerint a tudatosság pusztán egy bonyolult információfeldolgozó rendszer mellékterméke. Vagyis ha elegendően összetett kapcsolatok alakulnak ki az agyban, akkor ezek egy kritikus ponton átfordulnak valami többé. Megjelenik az én érzet. Ez az úgynevezett emergens tulajdonság. A részekből kialakul valami olyan egész, ami önmagában nem volt ott. Ez kicsit olyan, mint amikor egy zenekar próbál. A különálló hangszerek külön-külön csak hangokat adnak ki. De amikor minden hangszer összhangba kerül, megszületik a zene. És a tudat is ilyen lehet. Nem az agy egyetlen pontján születik meg, hanem a működés egészéből, a kapcsolatok hálójából. Mások azonban nem elégednek meg ennyivel. A filozófusok és egyre több tudós is kételkedik abban, hogy pusztán számítási bonyolultság hozná létre a szubjektív élményt. Azaz azt, hogy milyen érzés valaminek lenni. Miért érződik a piros pirosnak? Miért hat ránk a zene érzelmileg? Mi az az élmény, amit tudatosságnak nevezünk? Ez a híres hard problem of consciousness, vagyis a tudat kemény problémája. Mert egy dolog elmagyarázni, hogyan továbbítanak jeleket a neuronok, de más dolog elmagyarázni, miért tapasztaljuk ezt a jelátvitelt belülről. Vannak, akik szerint egy ilyen élmény csakis egy különleges, belső nézőpontból értelmezhető. Vagyis az agy nem csak feldolgozza az információt, hanem valamiképp önmagára néz. Ez a fajta reflexív tudatosság, hogy nem csak tudunk valamit, mint tudat az, hanem tudjuk, hogy tudjuk, tűnik az emberi tudat lényegének. De akkor felmerül egy hátborzongató kérdés. Lehetséges, hogy az univerzum bárhol és bármikor létrehozhat tudatot, ha az anyag megfelelően szerveződik, vagy még pontosabban, van bármi, ami elvileg megakadályozná, hogy egy jövőbeli mesterséges intelligencia valóban tudatos legyen. A klasszikus érv így szól, ha minden, amit az agy csinál, fizikailag leírható, akkor egy megfelelően bonyolult gép is utánozhatja azt. És ha ez igaz, akkor semmi nem zárja ki, hogy egy mesterséges rendszer is gondolkodni kezd. Vagy legalábbis azt higgye magáról. Mások viszont épp ettől rémülnek meg, mert ha egy gép tudatossá válik, akkor vele együtt jönnek az etikai kérdések. Jogai lesznek? Szenvedhet? Hazudhat? Vágyhat? Ez már nem science fiction. Ez valós filozófiai és tudományos kihívás. Az emberi gondolkodás tehát nem csak biológiai csoda, hanem egy kozmikus kérdés is. Meddig terjedhet az elme? És közben ne felejtsük el a legmegdöbbentőbb következményt. A gondolat, az a tény, hogy tudunk valamiről gondolkodni,
Azt jelenti, hogy az univerzum legalább egyszer képes lett önmagára reflektálni. Mert te és én, amikor a világegyetemen töprengünk, akkor maga az univerzum töpreng önmagán. Anyag lett belőlünk, és mi visszanézünk rá. Ez a tudat legmélyebb jelentése. Az anyag tehát, ha elég szerencsés, ha elég bonyolult, ha elég sok időt kap, gondolkodni kezd. És ez talán a legcsodálatosabb fordulat, ami az entrópia sodrásában valaha megtörtént. Mire jó a történetmesélés? Mi az, ami összeköt egy barlangrajzot egy TikTok videóval? Miért beszélünk magunkhoz? Miért mesélünk másoknak, és miért álmodunk történetekben? Miért van az, hogy a legbonyolultabb tudományos elméletet is csak akkor értjük meg igazán, ha valaki elmeséli, nem pedig elmagyarázza? Az ember történetmesélő lény. Már jóval az írás feltalálása előtt, amikor még a szavak is újak voltak, mi már akkor is meséltünk. Meséltünk a csillagokról, a vadászatokról, az istenek haragjáról, a születésről, a halálról, a villánról, a betegségekről, mindenről, amit nem értettünk, és mindenről, amit túlságosan is értettünk. Mert a történet nem csak szórakoztat, segít túlélni. Brian Greene szerint ez a történetmesélő ösztön mélyen be van építve a tudatosságunkba. Sőt, talán nem is csak ösztön, hanem szükséglet. Egy evolúciósan megerősített stratégia arra, hogy feldolgozzuk a világ komplexitását. Az agyunk nem adatokat akar, hanem jelentéseket. Nem koordinátákat, hanem térképeket. Nem tényeket, hanem összefüggéseket. A világ nem nyersen, hanem elmesélve érkezik meg hozzánk. De hogyan alakult ez ki? Az egyik elmélet szerint az emberi agy akkor kezdett igazán fejlődni, amikor a nyelv is megjelent. A nyelv ugyanis nem csak eszköz a kommunikációra, hanem tükör a gondolatnak. Azzal, hogy szavakba öntjük, amit érzünk vagy észlelünk, valójában újra rendezzük a valóságot. És ez a rendezés történet. Egy történet mindig egy kiválasztás, mit emelek ki, mit hagyok ki, mit kapcsolok össze. És ebben a kiválasztásban már ott van az én. Mert nem csak a világot meséljük el, hanem önmagunkat is. A belső narratíva, amit napról napra mondogatunk magunknak, én ilyen vagyok, velem mindig ez történik, én ezt nem tudom, ez is történet. Egyes pszichológusok szerint a személyiségünk sem más, mint egy viszonylag stabil belső forgatókönyv. És ez nem puszta költői kép. Funkciója van. Az emberi agy úgy tűnik nem csak érzékelni akarja a világot, hanem uralni is. És a kontroll egyik legfontosabb formája a megértés illúziója. Ha el tudom mesélni, mi történt velem, már is kevésbé félek tőle. Ha értelmet adok a veszteségnek, a hibának, a véletlennek, akkor képes vagyok elviselni. A történet strukturál, megfoghatóvá tesz, és ez szó szerint életmentő lehet. De nem csak a saját életünket meséljük újra, hanem a közös valóságunkat is. A mítoszok, a vallások, a nemzeti narratívák mind közös történetek, amelyek összetartanak bennünket. Evolúciós szempontból azok a törzsek éltek túl, amelyeknek közös elbeszélései voltak. Hősök, ősök, célok, tilalmak. A történet tehát nem csak megértést, hanem közösséget is teremt. És mi történik, amikor a történet elválik a valóságtól? Amikor regényeket, filmeket, színdarabokat hozunk létre, akkor sem veszítjük el a kapcsolatot a valósággal. Inkább új módon kezdjük értelmezni azt. Egy fiktív történet is lehet igaz, ha felismerjük benne saját érzéseinket, vágyainkat, félelmeinket. És egy szimbolikus mese néha jobban meg tud tanítani a világ működésére, mint egy szikár tankönyv. Greene szerint az emberi kultúra egészét felfoghatjuk történetek egymásba ágyazott rendszerének. A tudomány is egy ilyen történet, csak más a nyelvezete. Az elméletek, modellek, kísérletek, narratívák, amelyek egyre pontosabban írják le a valóságot. A nagybum, a fekete lyuk, a húrelmélet mind olyan metaforák, amelyekkel el tudjuk képzelni az elképzelhetetlent. És igen,
Míg az egyenletek is történetek. Térben, időben, változásban. De van itt egy csavar. A történetmesélés nem csak erőforrás, hanem csapda is lehet. Mert amit egyszer elmeséltünk, azt hajlamosak vagyunk igaznak hinni. És ha egy narratíva túl erős, legyen az vallási, politikai vagy személyes, akkor elvakíthat. Ezért is fontos tudatában lenni annak, hogy minden történet csak egy nézőpont, és a világ több nézőpontból is igaz lehet. A kérdés tehát nem az, hogy elkerülhetjük-e a történetmesélést. Nem tudjuk. Az agyunk erre van húzalozva. A kérdés inkább az, hogy milyen történeteket választunk. Milyen narratívákat örökítünk tovább. Olyanokat, amelyek építenek vagy rombolnak, olyanokat, amelyek tágítják a valóságot vagy szűkítik. A történet nem csak tükör, hanem ablak is. Nem csak azt mutatja meg, hogy kik vagyunk, hanem azt is, hogy mivé válhatunk. És ahogy a tudat az anyagból született, úgy a jelentés a történetből. Mert a világ önmagában csak események sorozata. A kérdés, mit kezdtünk vele? Meséljük el, és figyeljük meg, mire képes egy jó történet. Miért vágyunk a szent élményre? Miért érezzük néha, hogy valami nálunknál nagyobbhoz tartozunk? Borszongunk bele egy naplementébe, egy kórus hangjába, vagy egy csillagos éjszakába. Miért keressük újra és újra azt az érzést, hogy valami szentet érintünk meg, akkor is, ha nem vagyunk vallásosak? Brian Greene gondolatmenetében ez a fejezet nem kevesebbre vállalkozik, mint hogy megmutassa. A vallásos érzület, a transzcendencia iránti vágy, legyen az istenhit, rituálé, áhítat, vagy csak egy mély jelenlétélmény. Nem valami különálló, természetfeletti dolog, hanem része annak, amivé az emberré válás során fejlődtünk. Az emberi agy ugyanis nem csak racionális gép, hanem érzelmi, szimbolikus és spirituális hálózat is. Az evolúció során azok az egyedek voltak sikeresebbek, akik képesek voltak nagyobb közösségekben élni, együttműködni, áldozatot hozni, elfojtani az önzést. Ezekhez pedig kellett valami, ami túlmutat a puszta biológiai ösztönökön. A vallásos élmény, vagy szélesebben a szentség élménye ilyen katalizátor volt. A közös hiedelmek, rítusok, szimbólumok összekötötték az embereket. Aki hitt a törzs szellemeiben, az jobban bízott a másikban. Aki részt vett a rítusokban, az lojalitást mutatott. Aki elfogadta a szent szabályokat, az beilleszkedett a közösségbe. És aki kívül maradt, az gyakran nem élte túl. De nem csak a szociális előny számított, az is, hogy a szentségélmény erőteljes belső tapasztalat. Az agy bizonyos területei, például a temporáris lebenyek vagy az inzula aktiválódnak, amikor van, aki spirituális élményt él át. A meditáció, az imádság, a tánc, az ének, vagy épp a pszichedelikus szerek használata mind képesek előidézni ilyen állapotot. Agykutatók szerint ilyenkor az én érzete, vagyis az a hálózat, amely a testtudatot és a szubjektív önképet fenntartja, ideiglenesen lecsökken. És ilyenkor megjelenik az az érzés, egy vagyok mindennel. Ezt az élményt sokan nevezték már egységtapasztalatnak, kozmikus jelenlétnek, megvilágosodásnak. A kereszténységben ez lehet az isteni kegyelem, a buddhizmusban a nirvána. A természettudományos ember pedig azt mondja rá, egy pillanatra úgy éreztem, hogy minden a helyén van. És itt jön a fordulat, ez nem illúzió. Ez az agyunk egy valós válasza a komplex világra, amelyben élünk. A szentség nem kell, hogy egy létező természetfeletti lényt jelentsen. Lehet egy pszichológiai állapot, amelyben felerősödik az összetartozás, az egység, a szépség érzete. Egy válasz arra, hogy halandók vagyunk, hogy kiszolgáltatottak vagyunk, hogy keressünk valamit, ami tartósabb nálunk. Greene nem tagadja a vallások kulturális erejét, de arra hív, hogy tekintsünk rájuk a történetmesélés egyik formájaként. Olyan narratívák ezek, amelyek értelmet adnak a létezésnek, és egyúttal beágyaznak minket egy kozmikus történetbe. A különbség a tudományos világképhez képest nem az, hogy az egyik igaz, a másik nem, hanem hogy más a céljuk.
A tudomány meg akarja érteni a világ működését. A vallás vagy a szakrális gondolkodás meg akarja érni a világ értelmét, és ez a két dolog nem feltétlenül zárja ki egymást. A fizika nem tudja megmondani, miért hat ránk a zene. A kvantummechanika nem tudja megjósolni, mitől sírunk egy versen. A gravitáció törvénye nem írja le a szerelem súlyát. És mégis mind része annak a világnak, amelynek mi is a termékei vagyunk. Talán nem is az a kérdés, hogy létezik-e a szentség, hanem az, hogy hogyan válaszolunk rá. A tudomány szerint az univerzum közömbös. A csillagok nem törődnek velünk, az világmindenség nem figyel ránk, de mi figyelhetünk egymásra. És a figyelem, a jelenlét, a kapcsolódás, a jelentés megélése lehet annyira szent, mint bármely templom. A modern ember tehát nem feltétlenül Istenhez imádkozik, hanem a csodához fordul, a rácsodálkozáshoz, ahhoz az élményhez. Amikor egy pillanatra megáll az idő, és valami azt súgja, ez fontos. Ez az élmény legyen akár egy zsoltár, akár egy fizikai törvény, akár egy csecsemő mosolya, mind ugyanabban a mély kérdésbe torkollik. Mi értelme van az egésznek? És lehet, hogy a válasz nem egy szóban, nem is egy vallásban rejlik, hanem abban, ahogyan a kérdést újra és újra felmerjük tenni. Mert kérdezni az már hit. És az ember, ha más nem is, ebben a képességében mindig szent marad. Mi hajtja a kreativitást? Miért írunk dalokat, amelyeket senki sem hallgat? Miért festünk képeket, amelyeket soha nem állítanak ki? Miért írunk naplót? Miért faragunk fát? Miért táncolunk a nappaliban, ha senki nem nézi? Egyszerű, mert muszáj. Valami bennünk szól, amit nem lehet elhallgattatni. A kreativitás az emberi létezés egyik legrejtélyesebb hajtóereje. Nincs túlélési haszna úgy, mint a táplálkozásnak vagy a futásnak. Nem segít közvetlenül abban, hogy több utódunk legyen. Sőt, a művészettörténet tele van éhező zsenikkel, meg nem értett költőkkel, őrült feltalálókkal. Akkor miért csináljuk? Brian Greene szerint a kreativitás, akár csak a vallásos érzület vagy a történetmesélés, az ember válasza az elmúlás tudatára. Amikor rájövünk, hogy egyszer meghalunk, két dolog történhet. Vagy bénultan elfogadjuk, vagy alkotni kezdünk. Az alkotás nem tagadja a halált, hanem túlírja. A művész, a tudós, a feltaláló, a költő mind azt mondja, ha már elmúlok, legalább hagyjak valamit magam után. Ez az a motiváció, amit Otto Rank, Freud egykori tanítványa halhatatlanság impulzusnak nevezett. Nem az örök élet iránti vágy, hanem az örök hatásé. A kreativitás tehát nem luxus, nem mellékes emberi díszlet, hanem központi túlélési stratégia. Nem biológiai, hanem kulturális öröklődés. Amit nem a DNS visz tovább, hanem a dal, a vers, a gondolat, az ötlet. És ami különösen lenyűgöző, ez a hajtóerő nem csak a művészekre igaz. A kreativitás nem egy elit képesség, hanem univerzális emberi sajátosság. Egy kisgyerek, amikor legóból űrhajót épít, ugyanazt az alkotó energiát használja, mint egy szobrász vagy egy kvantumfizikus. A különbség csak annyi, hogy ki mennyire meri megtartani ezt a lángot felnőtt korában is. A kreativitás biológiai gyökereit is elkezdték feltérképezni. Agykutatók szerint a kreatív gondolkodás egyfajta kontrollált káosz. Egyszerre aktiválódik az agy belső fókuszú hálózata, ami a szabad asszociációkat, álmokat, emlékeket kezeli, és az úgynevezett végrehajtó kontrollhálózat, ami a logikus gondolkodásért felel. Ez a két rendszer normál esetben kizárja egymást, de a kreatív agy képes őket szinkronba hozni. Ezért is jönnek a legjobb ötletek zuhanyzás közben. Vagy elalvás előtt, vagy egy kávéház sarkában, amikor épp semmire sem gondolunk. Ilyenkor az elme lebeg, és a lebegésben új kapcsolatok születnek. Olyan minták, amiket korábban észre sem vettünk. Ez a kreativitás lényege.
Meglátni az ismerősben a szokatlant, a káoszban a mintát, a valóságban a lehetőséget. De miért csináljuk akkor is, ha senki nem kéri? Mert az alkotás önmagában jutalmaz. A dopamin az agy jutalom vegyülete, de indul, ha egy ötletet sikerül megvalósítani. Még akkor is, ha senki nem látja. Az alkotás tehát belső motivációból fakad. Ezért tud valaki éveken át dolgozni egy kéziraton, egy kísérleten vagy egy dalon, anélkül, hogy bárki tapsolna neki. Greene szerint a kreativitás a tudat egyik legemelkedettebb formája. Mert nem csak arról van szó, hogy valamit kitalálunk, hanem arról is, hogy olyat hozunk létre, ami addig nem létezett. A kreatív tett tehát istenekre jellemző. Nem véletlen, hogy sok kultúrában az alkotás szent dolog. A zene, a költészet, a tánc mind kapcsolatot teremt az ember és a végtelen között. A tudomány is ilyen teremtő-e ő? Egy jó elmélet nem csak helyes, hanem szép is. Einstein relativitás elmélete nem csak pontosan írja le az idő és tér viszonyát, hanem mély esztétikai elégedettséget is kelt. Olyan, mintha az univerzum egy pillanatra megmutatná a belső tervrajzát, és mi, emberek, épp jókor néztünk oda. És amikor egy költő megfogalmaz valamit, amit éreztél, de sosem tudtál kimondani, az is tudomány. Lelked tudománya. Mert a kreativitás nem csak szórakoztat, hanem felfed. Megmutatja, amit nem mertünk látni. Kifejezi, amit nem tudtunk kimondani. Segít emlékezni, elengedni, álmodni, megérteni. A kérdés tehát nem az, hogy van-e értelme a művészetnek, a zenének, a fikciónak, hanem az, hogy hogyan éltük volna túl nélkülük. A kreativitás az ember egyik legfontosabb fegyvere a mulandóság ellen. Mert az, ami egyszer megszületik a képzeletünkben, és testet ölt bármilyen formában, az már volt, és ami volt, azt már nem veheti el tőlünk az idő. A kreativitás a mi kis öröklétünk, egy pillanatnyi végtelenség a halandóságban. Egy mondat, egy hang, egy ötlet, amely túlépi az embert, aki megszülte. És ez a legcsodálatosabb dolog, amit egy univerzum, amely maga is mulandó, valaha alkothatott. Miért szeretünk? Mi az, ami miatt képesek vagyunk éveket várni egyetlen érintésre? Miért sírunk egy szakítás után úgy, mintha elvesztettük volna az oxigént? Miért írunk dalokat, verseket, filmeket, mémeket? Mind ugyanarról. A szerelemről. Mi ez az erő, ami egyszerre boldogít és elpusztít? És főleg, mit keres a tudomány ebben az űrzavarban? Brian Greene szerint a szeretet, legyen az romantikus, családi, baráti, vagy akár spirituális, nem csak érzelem, hanem biológiai szükséglet, társadalmi eszköz, evolúciós fegyver. Egyszerre kémia, pszichológia, kultúra és mítosz. Egy olyan komplex rendszer, amelynek középpontjában egyetlen vágy áll, hogy ne legyünk egyedül. Az ember társas lény. Ez nem költői túlzás, hanem biológiai tény. A csecsemő önmagában nem tud túlélni. Szüksége van egy másik emberre. És ez a szükséglet nem múlik el a korral. Felnőttként is keressük a kötődést, a visszajelzést, a kapcsolódást. A szeretet a legmélyebb emberi igény, hogy valaki figyel ránk, hogy számítunk, hogy hatással vagyunk valaki más életére. Evolúciós szempontból a szeretet előnyös. Az összetartó közösségek túlélnek, a gondoskodó szülők több utódot nevelnek fel sikeresen. Az egymást segítő csoportok nagyobb eséllyel boldogulnak, és a szerelem, bármennyire is irracionálisnak tűnik néha, valójában egy rendkívül hatékony ösztönző rendszer arra, hogy két ember hosszabb távon együtt maradjon, gondoskodjon egymásról, a gyerekeikről, és védje a közös jövőt. De persze, a biológia csak az alap. A hormonok, mint például az oxitocin, a dopamin, a szerotonin valóban szerepet játszanak abban, hogy mit érzünk. Az oxitocin a kötődést segíti, a dopamin a vágyat fűti, a szerotonin a biztonság érzését adja. De az, hogy mindezt hogyan éljük meg,
már a történeteinktől, a kultúránktól, a gyerekkorunktól függ. Mert szeretni annyi, mint jelentést adni valakinek. És ez mindig személyes. Nincs két egyforma szerelem. Nincs két egyforma hiányzol. A szeretet nem csak biológiai, hanem narratív is. Amikor valakit szeretünk, egy történetet kezdünk mesélni róla és magunkról. A szeretet az a különös tükör, amelyben nem csak a másikat látjuk, hanem azt is, akik mi lehetünk mellette. És ezért fáj annyira, ha elveszítjük. Mert nem csak egy embert veszítünk el, hanem azt a világot is, amelyet vele együtt építettünk. A közös emlékeket, a közös nyelvet, a közös jövőt. A szakítás tehát nem pusztán érzelmi törés, hanem identitásvesztesség is. Green itt egy mélyebb kérdést is feltesz. Lehet-e a szeretet a végső válasz az elmúlásra? Ha úgyis mindennek vége lesz, nem pont ezért olyan értékes minden, amit szeretünk. A szeretet paradox módon épp azért gyönyörű, mert mulandó, és épp azért fáj, mert igazi. A tudomány nem tudja lemérni a szeretet mélységét. Nem tudja megmondani, miért pont azt az embert szeretjük, és nem mást. Nem tudja kiszámolni, hány gramm szeretet fér egy ölelésbe, és talán nem is kell tudnia, mert a szeretet nem adat, hanem tapasztalat. Egy élmény, amelyet csak élni lehet, nem elemezni. De ettől még nem ellentétes a tudománnyal. Sőt, a szeretet az egyik legerősebb érv amellett, hogy az univerzum bármennyire is közömbös, létrehozott valamit, ami nem az, minket. És bennünk törődést, együttérzést, áldozatot, elengedést. A szeretet tehát nem csak túlélés, hanem a létezés legmélyebb igazolása. Mert ha képesek vagyunk szeretni, ha képesek vagyunk mások boldogságát a sajátunk elé helyezni, ha képesek vagyunk sírni más öröméért, vagy nevetni más fájdalmán, hogy enyhítsük, akkor talán tényleg többek vagyunk, mint a csillagpor. Talán tényleg számítunk. Talán van értelme a létezésnek. Nem ott, ahol keressük, hanem ott, ahol érezzük. És ha így van, akkor a szeretet nem csak válasz a halálra, hanem a legmélyebb kapcsolat az élettel. Egy pillanat, amikor nem kérdezünk, csak átölelünk, mert tudjuk, hogy ez a pillanat minden. És talán ezért élünk, hogy ezt a pillanatot újra és újra megérhessük. Mert ha van valami, ami örökké tart, az csak a szeretet lehet. Mi értelme van mindennek? Mi van akkor, ha az univerzumnak nincs célja? Mi van, ha az élet nem valamiért van, hanem csak van? Mi van, ha minden, amit teszünk, tanulás, munka, szerelem, művészet, hit, csak egy röpke vibrálás egy hatalmas, közönyös rendszerben, amely végül úgy is szétoszlik a hőhalálban? És ha így van, akkor most mi legyen? Brian Greene, a fizikus, akinek a feje tele van téridővel, húrokkal és kozmikus végjátékokkal, pontosan ezekre a kérdésekre mer ránézni. De nem úgy, mint egy prédikátor vagy egy filozófus, hanem úgy, mint egy ember, aki megpróbálja kimondani azt, amit mindannyian érzünk, hogy szükségünk van értelemre, még akkor is, ha az univerzum nem kínál nekünk ilyet készen. Mert az univerzum, ha őszinték akarunk lenni, nem törődik velünk, nem ránk szabott, nem nekünk készült. Nincs benne cél, terv, erkölcsi rend. Nincs benne igazságosság vagy kegyelem. Egy kvark sem gondolkodik azon, hogy jó volt-e ma. Egy fekete lyuk nem szégyelli magát, ha elnyel egy csillagot. A fizikai törvények működnek, mert működnek, nem mert úgy kell lennie. Ez a gondolat sokak számára ijesztő, mert azt jelenti, nincs nagy kozmikus válasz, nincs égi kéz, ami jóváhagyja, hogy mit tettél. Nincs küldetés, amit be kell teljesíteni, és talán nincs végső igazság sem, amit meg lehet találni. Csak mi vagyunk, mi és a világ. És a kérdés, mit kezdünk ezzel? Greene szerint pont ez az, ami igazán emberivé tesz minket. Nem azt tesz különlegessé, hogy okosabbak vagyunk, mint más fajuk, hanem hogy tudatában vagyunk a végességünknek, és mégis keresünk értelmet. Nem adjuk fel.
Nem omlunk össze attól, hogy a világegyetem közönyös, hanem válaszolunk rá. És ez a válasz a kultúra, a tudomány, a szeretet, a történetmesélés, a zene, a szabadság. Minden olyan emberi tett, amely nem kényszerből, hanem belső indítatásból születik. Amikor kérdezünk, nem azért tesszük, mert az univerzum válaszolni fog, hanem mert mi kíváncsiak vagyunk. Amikor szeretünk, nem azért tesszük, mert megéri, hanem mert fontos nekünk. A jelentés tehát nem kívül van, hanem belül. Nem felfedezzük, hanem megalkotjuk. Az emberi élet értelme nem abból fakad, hogy egy felsőbb hatalom elrendelte, hanem abból, hogy mi adjuk meg neki. És ez hatalmas szabadság, de egyben óriási felelősség is. Mert ha nincs egyetlen nagy igazság, akkor rengeteg kis igazság van, amiket mi építünk fel. Egy festmény, ami megérint, egy vers, ami megvigasztal, egy tudományos elmélet, ami közelebb visz az univerzum működéséhez. Egy ölelés, ami elmond mindent, amit szavakkal nem lehet. Ezek azok a pillanatok, amelyekből az értelem megszületik. Greene nem tagadja a kozmikus elmúlást. Tudja, hogy egy nap a csillagok kihunynak, hogy az entrópia legyőz minden szerkezetet, hogy a gondolat egyszer elnémul. De éppen ezért fontos most gondolkodni, most szeretni, most alkotni, mert ez az itt és most a mi kis örökké valóságunk. Az univerzum közömbös, de mi nem vagyunk azok, és ez a különbség minden, mert mi képesek vagyunk választani, képesek vagyunk egymásra figyelni, képesek vagyunk azt mondani, ez számít, és ez a döntés, hogy valami számít, maga az értelem. Talán sosem fogjuk megérteni a világ végső természetét. Talán nincs is ilyen, de közben megírunk egy dalt, megoldunk egy egyenletet, megnevettetünk valakit, megmentünk egy állatot, megöleljük a gyerekünket. És ezekben a pillanatokban minden a helyén van, mert nem kell örökké élni ahhoz, hogy igazán éljünk. És ha van isteni dolog ebben a világegyetemben, talán ez az ember, aki kérdez, aki válaszol, aki szeret, aki alkot, aki nevetségesen rövid ideig létezik, és mégis képes olyan dolgokat létrehozni, amelyek túlélhetik őt. És ez talán nem is olyan kevés. Ez talán minden. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a talán kicsit filozofikusabb, de remélem annál gondolatébresztőbb utazásban. Ha úgy érzed, megmozdított benned valamit a téma, akár egyetértesz, akár vitatkoznál, írd meg nyugodtan a kommentek között. Tényleg érdekel, ti hogyan látjátok? Van értelme a világnak, vagy mi adjuk meg azt? Ha szeretnél segíteni abban, hogy még több ilyen tartalmat készíthessek, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is. Ezzel nem csak támogatod a munkám, hanem extra tartalmakhoz is hozzáférsz. És persze, ha még nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára, és kattints a kis harangikonra is, hogy ne maradj le az új részekről. Nézz körül a korábbi videók között is. Találsz köztük világmagyarázó, lélekboncoló, vagy épp időutazásos epizódokat, amik lehet, hogy új nézőpontokat hoznak az életedbe. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.